egy narancsága homokozó lapátot, menjenek a homokozót, játszódzanak ott egymásról nyugdíjkérdés kapcsán, de ne is lássuk őket. Azért nem tesszük meg csak ezt, mert hát homokozó, meg játszódás, ezért hogy megsértődött volna, hogy nem kap egy lapátot. Pedig van nyugdíjprogramunk. Ezt mondjuk őszintén, mert a 2012-ben valóban nagyon komoly probléma vár a magyar nyugdíjrendszerre. 2012-ben az úgynevezett ratkó gyerekek, akik az 50-es évek második felében születtek, tömegével fognak belépni a nyugdíjas korba. Tehát kettős szorítás lett a magyar nyugdíjkasztán. Egyrésztről hirtelen kibővül a nyugdíjellátásra jogosultak köre, másrészt meg ugye sorba szűnnek meg a munkahelyek Magyarországon, mint bevétel a kasztában. Mit jelent ez? Mivel Magyarországon a nyugdíjrendszer egy felosztó, kirodó nyugdíjrendszer. Tehát az adott év járulékait összegyűjti, és az adott évben ki is fizeti. Ha nincs munkahely, nincs nyugdíj. Azt tud Magyarországon nyugdíjakat fizetni majd, aki megmenti a munkahelyeket, és aki munkahelyeket teremt. Mert ez az igazság. És ők nem tudnak munkahelyeket teremteni, az elmúlt 20 évben ezt bizonyították. Az elmúlt 8 évben aztán különösen. Ez egy. Munkahelyeket kell teremteni. A másik, a kötelező magánnyugdíjtéttárakat meg kell szüntetni. Ez egy hatalmas átverés volt, hogy kötelezően bele kényszerítettek embereket a magánnyugdíjpénztárakba, amivel tovább befizetett pénzek el is tűntek. Ez hatalmas botrány lesz, ugye, vagy már van is. Tehát majd kell, hogy legyen. Mi azt mondjuk, hogy tüntessük meg ezt az egész rendszert, vezessük ezt vissza az államiba, az alapnyugdíj az állami felelősség legyen. Ha erre Bokros Lajos, Bajnai Gordon, meg a többiek azt mondják, hogy az állam rossz gazda, erre csak annyit tudunk válaszolni, mert kivagytok az állam jelentően azért rossz gazda. Ha nem szívesztek, majd nem lesz rossz gazda. A harmadik, be kell vezetni a szülői életjáradékot, mi azt jelenti, hogy azok a nyugdíjasok, akik gyermekeket neveltek föl, tisztességgel, becsületből, azok kapjanak több nyugdíjat. Hogyan? Úgy, hogy a gyermekeit a személyi jövedelem adódik egy bizonyos százalékát, közvetlenül utalhassák és ajánlassák fel a szüleiknek nyugdíj járulékra, nyugdíj kompenzációként, megköszönöm azt, hogy fölnevelték őket tisztességgel. Ez egy igazságos rendszer volna, újjá teremteni a családi szolidaritást, és mondjuk a magyar parlament 100 évben legalább garantálna, hogy nem nyúl ehhez a rendszerhez, ez mit jelentene? Hogy üzenek volna a mai fiataloknak, a mai fiatal pároknak, hogy vállalj gyermeket, minél többet ne felteted, és tisztességgel felneveled őket, akkor neked lesz nyugdíja. Ez ezt jelenteni. És még egy negyedik nyugdíjjavaslat, mindenki mindenféle modellel, meg indexálással foglalkozik, meg uniós példák, stb. Hát mi is jövünk egy uniós példával, méghozzá a lengyel modellből. Azoknak a nyugdíjasok, akik az előző rendszer csúcsvezetői voltak, és több százezer forintos nyugdíjakon lógatják a lábukat, szépen vissza kell nyerni minimál nyugdíjra a nyugdíjukat, az így megspórolt pénznek szét kell osztani a többi nyugdíjasoknak.